Ha a munkanap végére neked is kíméletlenül fáj a hátad, akkor valószínűleg te is napjaink egyik leggyakoribb civilizációs betegségében szenvedsz, mely milliókat érint világszerte. Okát leginkább az életmódodban keresd. Rendkívül keveset mozogsz, egész nap a számítógép előtt környedsz, hazaérve pedig alig várod, hogy behuppanj a kedvenc foteledbe és nézhessd a tévésorozatokat. De minél többet pihensz, annál inkább fáj. Szeretnél megszabadulni a fájdalomtól, de hogyha így folytatod, nem fog sikerülni. Változtatnod kellene néhány dolgon. Az egyenes testtartást a gerinctartó izmok biztosítják. Amíg elég erősek és edzettek, megtartják a súlyod, és nincsenek panaszaid sem. A hátfájdalom megjelenése pontosan azt jelzi, hogy ezek az izmok meggyengültek, és már nem látják el a funkciójukat. A csigolyáid egymáshoz préselődnek, és a gerincből kilépő idegek beszorulnak a csigolyák közötti szűk csatornákba. Ez okozza a fájdalmat. Ráadásul a hátizmaid, hogy csökkentsék a fájdalmakat, megfeszülnek. Egyre merevebbé válnak, ami tovább fokozza a panaszaidat. Egyre jobban fáj, akadályoz a mozgásban, a munkában, a mindennapi életben. Tehát megpróbálsz minél többet pihenni, de ez nem segít, hanem tovább rontja az egyébként is gyenge izmok erejét. Ördögi körbe kerültél, mert a fájdalom önmaga akadályozza a fájdalom megszüntetését. Az ördögi körből kitörni nagyon nehéz, de nem lehetetlen. A Veino Plus Back elektrostimulátort kifejezetten a hátfájás kezelésére fejlesztették ki. Kitűnően alkalmazható a nyak, hát és deréktáji fájdalmak kezelésére. A készülék kombinálja a TENS, azaz idegstimuláció, és az EMS, azaz izomstimulációs impulzusokat. Az idegstimulációs komponens a fájdalomcsillapításért felel, míg az izomstimuláció egyenesen a gyógyulást szolgálja. A TENS két módon fejti ki a fájdalomcsillapító hatását. Egyrészt az ismétlődő impulzusok addig ingerlik a fájdalomérző idegvégződéseket, míg azok elfáradnak, és bezárulnak a fájdalom továbbító idegpályák kapui. Így a fájdalominger nem jut el az agyba, ha pedig nem jut el, akkor a fájdalomérzés is megszűnik. Másrészt tudnod kell, hogy a tested is termel bizonyos fájdalomcsillapító anyagokat. Ezek olyan erősek, hogyha például balesetet szenvedsz, eltörik a lábad, az első percekben nem is érzed a fájdalmat, csak percekkel később jelenik meg. A TENS impulzusok serkentik ezeknek az úgynevezett endorfinoknak a termelését, melyek fokozzák a fájdalomcsillapító hatást. Az EMS impulzusok nem az idegvégződésekkel, hanem közvetlenül az izmokkal lépnek kapcsolatba. Megszüntetik az izommerevséget és erősítik az izmot. A TENS és EMS impulzusoknak ez a kombinációja biztosítja, hogy a Veino Plus nem csak a fájdalmat szünteti meg, hanem hatásos magának a problémának, az izomgyengeségnek a megoldására is. Minél többet használod a készüléket, annál gyorsabban szünteti meg a fájdalmat, és annál hamarabb erősödnek meg a hátizmok. Egy kezelés 45 perc időtartamú. Naponta legalább egyszer kezelj, ha teheted, többször. Nincs mellékhatása a kezelésnek, nyugodtan ismételheted. Fontos tudni, hogy pacemakeres betegnek és terhes kismamának elektrostimulátor készüléket használni tilos. A készüléket azért is kedvelni fogod, mert nagyon egyszerűen használható. Mindössze 3 gombot találsz rajta. Bekapcsoló gombot, az intenzitás növelő és csökkentő gombokat. Az elektródákat a fájdalmas pont magasságában ragaszd a bőrre, a gerinc két oldalán. Az izmokra kerüljenek, soha nem magára a gerinccsontra. Kapcsold be a készüléket, és a plusz gombbal emeld az intenzitást. Ha semmit sem érzel, valójában nem is kezelsz. A magasabb intenzitás hatékonyabb,
de kellemetlen, égető csípőérzéssel járhat. Azt a legmagasabb erősséget állítsd be, amit még kényelmesen elbírsz. Ha a kezelés fájdalmat okoz, túl magas az intenzitás, vegyél vissza. A kezelés közben bármikor emelheted vagy csökkentheted az intenzitást. Ha eltelik a 45 perc, a készülék automatikusan kikapcsol, az elektródát ragaszd vissza a tárolólapra, tedd be a hűtőbe, ezzel növeled az élettartamát. Bár a Veinoplusszal végzett kezelés segít abban, hogy kitörje a fájdalom ördögi köréből, de nem ez fogja véglegesen megoldani a problémádat. Változtass a munka közbeni testhelyzeteden, cseréld ki a székedet, emeld magasabbra a monitort. És ami ennél is fontosabb, kezdj hátizomerősítő tornát, vagy jogáz. És ha már elkezdted, ne is hagyd abba soha többé. Összefoglalva, a Veinoplus Back készüléket akkor ajánlom számodra, hogy szeretnél kitörni a hátfájdalom ördögi köréből. A kezelés első napjaiban tényleg fel sem kell kelned a foteledből, a készülékkel való kezelés megszünteti a fájdalmat és elindít a gyógyulás útján. Fontos viszont, hogy amint az állandó hátfájdalom és az izommerevség megszűnik, emelkedj fel a foteledből és kezdj el rendszeresen tornázni, jogázni. Naponta minimum 15-20 percet tölts el hátizmaid erősítésével. Hajlítás, nyújtás, néhány fekvőtámasz, planking, felülések, nem kell túl nagy dolgokat végezned, az a lényeg, hogy rendszeresen csináld. A hátizmok erősítése fogja véglegesen megszüntetni a panaszaid. Ezt csak és kizárólag te tudod megcsinálni, más nem tudja elvégezni helyetted. Emlékezz arra, hogy a fájdalmaid kialakulása is hosszú ideig tartott, így a gyógyulásig is hosszú út vár rád. Legyél kitartó! A Veinoplus Back készülék kitűnő segítőtársad lesz a gyógyuláshoz vezető utadon.